Üdvözlet mindenkinek Jeju szigetről. Az imént leszállt a repülőgépünk, megérkeztünk. Itt vagyunk Jeju Cityben, ez a sziget fővárosa. Ide érkeznek a repülőjáratok, ami nem is csoda, hiszen csak itt van a reptér. Jeju City a sziget északi részén található. A mi szállásunk azonban lenn van a déli részen, szóval most elmegyünk, felvesszük a bérelt autót, és innen még nagyjából 1 órás úttal elmegyünk a szállásra. És ami a legjobb dolog a belföldi repülésben, azon kívül, hogy általában rövid a repülőút, az az, hogy ahogy leszálltok a gépről, egyből vehetitek fel a bőröndöt, és mehettek is ki, nincsen semmilyen ellenőrzés, szivatás, úgyhogy nagyjából 10 perc alatt ki is érünk. Átvettük a bérautót, és az első kezdeti sok után azért most már kezdek itt belerázódni. Igaz, hogy jobboldali közlekedés van Dél-Koreában, de azért a városban elég érdekes jelzések voltak, és különböző színű utak. Biztos, hogy van valami értelme. Egyébként ahhoz, hogy autót béreljetek Dél-Koreában, szükséges a nemzetközi vezetői engedély, ami egyébként egy irtózatosan nagyon komoly dokumentum. Konkrétan a kormányablakban Technicolor ragasztották be a fényképemet. Szóval a lényeg, hogy ezt ki kell váltanotok, és ezzel tudtok autót bérelni. És már el is indultunk a hotel felé, Sugupo városba. Itt a szigeten nem tudom, hogy autópálya vagy autóút megy keresztül, azon megyünk, egyébként 80-as sebességhatár van végig, és 500 méterenként trafipax, szóval nem éri meg gyorsan menni. Ja, még azt akartam, így ahogy megyünk és a tájat nézem, nekem egyébként egy az egyben Hawaii szigete ugrik be, a növényzet és a domborzat, úgyhogy addig nagyon baba. Persze még csak az autóban ülünk, de szerintem szép kis sziget lesz ez. A hotelünk valami elképesztően gyönyörű környezetben fekszik. Itt a parkjában például található egy ilyen hegyi folyó is, Zuhatag, ami itt folyik bele a tengeren mellettünk. Ide nézzetek! Majd holnap jobban szemügyre vesszük a környéket. Talán látszik valami a fáktól. És hát ez a tengerparti kilátás sem kutya. Ez a fekete bazalt sziklás vulkanikus tengerpart. Nagyon jól néz ki, nagyon jó hangulata van. Az úti könyvek szerint, ha Jeju jártok, egy látnivalót semmiképpen nem szabad kihagyni. Ez pedig a Harasan Park. A park egyébként a sziget közepén található, és Jeju egyik legfontosabb természeti kincse. A park központi eleme a Halasan hegy, elnézést, csak közben itt áll a víz, amely Dél-Korea legmagasabb hegycsúcsa, a tengerszint felett 1947 méteres magassággal.
Ez egy kialudt vulkán, amely látványos kráterével, a Bang Nogdammal várja a látogatókat. A Bang Nogdam jelentése pedig fehér szarvasok tava, mivel a legenda szerint a szarvasok ezen a helyen pihentek. És egyébként délkorában most monszun időszak van, úgyhogy alapban nagyon sok eső esik, magas a páratartalom. Most is ilyen esős, trutyis, szmötyis idő van. Ráadásul itt fönn a hegyen, ebben a parkban, még szerintem egy 15 fokkal hidegebb is van, úgyhogy nagyon jól választottam outfittet. Eljöttem egy trikóban. Na de mindegy. Bocsánat, csak közben lábam alá is kell nézni. Hát srácok, ez most nem jött össze. Visszafordultunk. Maga ez a hegyi túraösvény több mint 5 kilométeres, és rohadt meredek. Ráadásul esik az eső, és ilyen csúszós, köves lépcsők vannak, ami nagyon meredek. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy testépségünket megóvva visszafordulunk. Majd néztek erről a Hallasan Parkról egy videót a YouTube-on mástól. De majd keressünk más látnivalót. Oh. És azért az mindent elmond a kondíciónkról, hogy mi alig bírtunk elkecmeregni fölfele a túraútvonal negyedeig, addig szemből pedig még kocogókkal is találkoztunk. Úgyhogy nagyon szívósak ezek a koreaiak. Itt a képen jól látszik az útvonal fele hegyre. Most itt vagyunk, most már jövünk lefele, és hát nagyjából eddig jutottunk el, de ez a piros az valami irgalmatlanul meredek ezen a csúszós köves lépcsőn, és mint látszik onnan még azért jó pár kilométer lett volna maga Bang Nogdam. Itt, úgyhogy ja, összesen 6 kilométer mi eddig jutottunk. Na de majd legközelebb. Ha pedig a déli parton jártok, Seogwipo város közelében van egy igazán kiemelt látnivaló, ez pedig a Yeongbang vizesés, ami Ázsia egyetlen olyan vizesése, ami egyenesen a tengerbe ömlik. A vizesés nagyjából 23 méter magas, és ilyenkor esős évszakban 8 méter széles. Egyébként belépős a hely, 24 éves korig 1000 yen, a fölött pedig 2000 yen. Azt ne kérdezzétek, hogy miért pont 24 éves kor a vízválasztó, de így van. És jó tanács, cipőben gyertek, mert ilyen nagy köveken kell bejönni a vizeséshez, úgyhogy a papucs nem ajánlott. Nagyon jól néz ki és gyönyörű, úgyhogy ezt ne hagyjátok ki, kötelező program itt a déli parton. Thank you. Thank you.
Ha Jeju szigeten jártok, biztos, hogy találkoztok a mandarinnal. Ez a sziget fő exportárucikke. Az egész szigeten hatalmas mandarin ültetvények találhatók, és készítenek belőle nyilván préselt gyümölcsleveket, parfümöket, illóolajokat, úgyhogy itt minden a mandarinról szól. Még a kapibarák fején is mandarin van. És mivel Jeju egy sziget, ezért kézenfekvő, hogy a tengeri ételek dominálnak. Úgyhogy be is ültünk itt a vizesés mellett egy tradicionális étterembe, és kóstolunk helyi falatokat. És ezt nézzétek meg, ez a Jeju barlangi polip ramen, ez pedig a Jeju barlangi seafood ramen, tengergyümölcsei ramen. Hát valami brutálul néz ki, és szerintem az íze is nagyon jó lesz. De nézzetek, mekkora polip csápok vannak benne. Isteni. Remélem azért van az olló, és nem hajvágó olló. Hú, hát megmondom őszintén, hogy koreai utazásunk egyik legjobb kajáját tettük itt ebbe a kis étterembe mögöttem. Valami eszméletlen finom volt mind a két rámen, hatalmas adag, telepakolva, plusz volt egy adag tempurarák, és mindez így összesen 8000 forintba került, szóval még azt se lehet mondani, hogy olyan drága lenne, szerintem ennyi pénzért. Jeju szigetén több vizesés is található, és a Jeongbangtól egyébként mindössze 2 kilométerre található egy másik nagyon gyönyörű és híres vizesés, ez pedig a Cheonggyeon, aminek a jelentése az Istenek tava. A legenda szerint 7 tündér kísérte a mennyek királyát, aki lejött az égből, hogy megfürödjön a tó tiszta vizében. A vizesés 22 méter magas, 12 méter széles és 20 méter mély. És aki eljön Jeju szigetre, az biztos, hogy találkozni fog ezekkel a szobrokkal is. Már a reptéren is ők fogadnak bennünket, és ők nem mások, mint a kő nagyapák, a sziget őrzői, védelmezői. Ezeket a szobrokat a 18. században faragták vulkanikus kőzetből, és azóta vigyázzák Jeju biztonságát, és egyébként a sziget szimbólumai a mandarin mellett. És van még egy szimbóluma Jejunak, de erről majd később. Na szóval ő itt a Cheonggyeon vizesés, ami 22 méter magas és 12 méter széles, és a vizesés lábánál található medence 20 méter mély. A legenda szerint egy szent sárkány élt a vízben itt a vizesés alatt, és éhínség idején a helyiek esőért imádkoztak a vizesésnél, és állítólag az imáik mindig meghallgatásra találtak. Egyébként a vizesést egy örökzöld szubtrópusi erdő veszi körül, valami eszméletlen szép a látvány, és egyben nagyon megnyugtató is.
itt el lehet üldögélni és relaxálni. Egyébként, ahogy jöttünk Szöulból, a Gimpo reptérről, talán negyed óránként indultak járatok ide a szigetre, és fullon volt mindegyik. Viszont ami érdekes, a külföldit nem nagyon lehetett látni. A mi járatunkon is talán csak mi voltunk. Szóval nem tudom miért, de még annyira nem fedezték fel ezt a szigetet a külföldiek, pedig szerintem nagy hiba. Az egyik leggyönyörűbb hely a világon, és ráadásul nagy a tisztaság, az árak is rendben vannak, szóval ha már valaki elmegy Tájföldig vagy Vietnámig, akkor ide is eljöhet, és szerintem nem fog csalódni ebben a szigetben. És van itt Jejun egy olyan étel, amit csak itt tudtok megkóstolni, ez pedig a Jejui Black Pork, azaz a fekete sertés. Csak Jejun található meg ez a sertésfajta, és állítólag sokkal ízletesebb, mint a sima malac-sushi. Úgyhogy most ezt fogjuk megkóstolni, méghozzá nem is akárhogyan, hanem egy igazi koreai barbecue étteremben saját magunk fogjuk meggrillezni. Egészségedre, anya! És egyébként bármit is eztek korábban, kimcsit mindig kaptok hozzá az alap. Nem raktak rá. Most van. És akkor használjuk. Még meg is kell dolgozni a kajáért, látod? Ez a barbecue-zás mindenképpen egy csapatépítés, közösségi program. Több fun. És nagyon finom lett a fekete malacús, úgyhogy tényleg ki kell próbálni ezt. A sziget talán legszebb természeti csodáját pedig a keleti csücsökben találjátok meg. Ez a természeti csoda pedig nem más, mint a Seungsang Ilchulbong, azaz a napfelkelte csúcs. Természetesen ez is az UNESCO világörökség része, és a kráter, amely egy vulkánkitörés után emelkedett ki az óceánból több ezer évvel ezelőtt, már több mint 200 növénytípusnak ad otthont. A csúcsról csodálatos kilátás nyílik az óceánra, úgyhogy föl is megyünk és megnézzük. Ez a hegy egyébként eredetileg egy különálló sziget volt, de később a homok és a kavics felhalmozódása összekapcsolta Jeju szigettel. Egyébként a napfelkelte csúcshoz egy nagyjából 2 kilométeres hegyösvény vezet fel, túraútvonal. Ez is elég meredek, de azért messze nem olyan nehéz terep, mint a Hallasan Park, szóval ide most azért fölmegyünk. Ha pedig a nagyon meredek lépcsők után felértek a napfelkelte csúcs kráterének szélére, akkor bizony egy nagyon gyönyörű látvány fog benneteket fogadni. És ne csak kényelmes cipőt hozzatok, hanem váltópólót is. Ömlik mindenkiről a víz. Nagyon nagy a hőség, és ez a meredek lépcsősor. De legalább fönn vagyunk.
Két szimbólumról már szó esett, az egyik volt ugye a kőszobrok, a másik a mandarin, és van egy harmadik szimbóluma is Jeju-szigetnek, és ez a szimbólum igazából ember, illetve emberek, azon belül is nők, és azon belül is idős nők. Ezek az idős hölgyek pedig a henyók, Jeju női buvárjai, akik több évszázados hagyományt követnek. A henyók általában 50 év felettiek, de inkább 70-80 évesek, és egy nagyon különleges tudással rendelkeznek, ugyanis ők szabad tüdővel merülnek, palack nélkül, és egy-egy alkalommal akár 20-25 méter mélyre is lemennek, és 2-3 percig is lent vannak. És ha már lent vannak, akkor gyűjtenek tengeri sünt, polipot, tengeri uborkát, kagylókat, különböző tengeri herkentyüket. Ezek itt nem tökök és nem is mandarinok, ezek a bóják, aminek az aljára ilyen kis kosárkák vannak erősítve. Ezt viszik be magukkal a henyók, és ebbe gyűjtik a tengergyümölcseit lent a tenger mélyén. Amit pedig a henyók kifognak, azt itt el is készítik, és meg lehet kóstolni a friss tengeri ételeket. Ezt nézzétek, itt a henyónénik még búvárruhában sütnek, főznek. Megjönnek a merülésből, és gyorsan összedobnak egy ráment. És beültünk a henyók főhadiszállására. Itt, amit mellettünk kifognak, azt itt rögtön el is készítik, meg lehet kóstolni. Valószínűleg ennél frissebb tengeri ételeket nem tudunk kóstolni itt a szigeten, és máshol sem. Szóval most várjuk a rámenünket. És egyébként úgy tűnhet a videókból, hogy mi végig csak eszünk, és ez tényleg így van. Oda nézzetek, néni most szedik a kagylót. És itt is előkerült a hajvágóolló. Wow. Ez így néz ki. Bekapta bele, vagy? Aha. Mit vártál? Szegény, csalad Van benne még egy. az másfajta. Uh-huh. Még egy olyan. Kagyú. Thank you. Hát nagyjából 2 perces művelettel el is készült itt az asztalnál a leves. Úgyhogy most nekiállunk. A búvárhölgyek minden nap délután 2-kor tartanak a turistáknak egy publikus merülést. Ilyenkor bemutatják a rituáléjukat. Most pedig ezt fogjuk megnézni.
felszerelésük egyébként tényleg nem extra. Konkrétan egy telefingott búvárruha, meg gyerekkoromban volt ilyen búvár szemüvegem 1985-ben. Illetve ugye náluk van az a gyűjtőkosár, meg a bója. 큰 박수로 맞이해주시기 바랍니다. 자, 다음은 바닷속에서 물질 시연이 있겠습니다. Next to the wall beer diving demonstration in the sea. És itt most nem is viszik túlzásba a merülést, csak itt a sekély vízben nyomják. Mondjuk, ha itt is van sok cucc, akkor minek merüljön. Nagyon nem tudunk közelebb menni, úgyhogy végül is ennyi volt. A nénik búvárkodnak, gyűjtenek kagylókat, és a programnak szerintem vége. Ez a merüléses rész nagyon ilyen turista csalogató program, csak ezért azért ne gyertek el ide. Viszont mivel itt van mellette a napfelkelte csúcs, így igazából belefér a kirándulásba, úgyhogy akkor már nézzétek meg, ha eljöttök. És már Szöulban feltűnt egy érdekesség itt az autókon, meg is mutatom, mi az. Majdnem minden autón megtalálható ez a kék kis szivacs. Szerintem az új autókon alapból rajta van a szállítás miatt, és rajta hagyják, hogy megvédjék a rányítástól az ajtót, bár igazából a másik autót kíméled meg ezzel, itt látszik is, hogy ennek is nekivágtak már valamit, és az újabb autókon általában mindegyiken rajt hagyják. Itt még a hátsó ajtón is rajt maradt. A Skodánál azért ezt elegánsabban megoldották. Ott, ha kinyitod az ajtót, akkor automatikusan kijön egy élvédő az ajtóra. Azért gusztusosabb megoldás, mint ez a kék szivacs. És Koreában nem is nagyon látsz más autót, mint Kiát és Hyundait. Elvétve láttunk egy-két Mercedes-t, BMW-t vagy Teslát, úgyhogy azért ők támogatják a hazai autóipart. És egyébként itt olyan típusok is vannak, ami Európában nincs. Hopp, ott éppen van egy kakuktojásos Chevrolet, de amúgy nagyon ritka külföldi autó. És egyébként az autóbérlésnél drágábbak is, ha külföldi autót akarsz bérelni, külföldi gyártmányt. Ez pedig itt a mi bérautónk, egy Hyundai Santa Fe. Nagyon kényelmes és nagyon jó kis autó, úgyhogy meg is egyeztünk itt a családdal, hogy ha vásárlunk következő autót, akkor ez egy Hyundai lesz, vagy Kia. Nagyon szuper autó. És itt az új Hyundai Santa Fe is, természetesen a kis szivacsal az ajtóján. Eszmélete jól néz ki. És most, hogy körbenéztük itt a koreai autóflottát, indulunk is tovább. Nagyon jó idő lett, kisütött a nap, úgyhogy szerintem keressünk egy strandot. Most bár a sziget, a vulkanikus sziget, többségében a fekete bazaltciklás tengerpart jellemzi,
azért bőven akad itt gyönyörű szép homokos tengerpart is. Úgyhogy most el is jöttünk az egyikre, ez pedig a Yum Dum Beach. Nem messze Sugipo-tól csobbanunk egyet, tök jó idő van, és nagyon szép a víz is. Hát a víz az nagyon hideg, és most láttam, hogy megmaradt a trikóm is. De hát ez van. Így jár az, aki egész nap a Mandarinföldön dolgozik. További hasznos napozási tanácsokért kövessetek be az Instán. Ez a Jeju-i nap egyébként csalóka, mert olyan nagyon nem éreztük, hogy süt a nap, aztán mégis rajtam maradt a trikó. De most már értem, hogy itt miért van mindenki hosszú ujjúba beöltözve, illetve arcot eltakaró maszkban vannak a munkások is, útépítők, vagy éppen a mandarinföldeken dolgozók. Úgy látszik, hogy vigyázni kell nagyon. Ti ne kövessétek el ezt a hibát, és öltözzetek be. És bármerre is jártuk a szigeten, szinte biztos, hogy belefuttok valami szép látnivalóba. Nézzétek! Ez csak úgy spontán itt a hotelünk mellett. Itt jobb oldalt pedig ezekben az óriási fóliasátrakban termesztik a mandarint. És ma kénytelen voltam pólót venni, úgy rám égett tegnap a mezem. Eddig csak a jetlagtől nem aludtam, most már fáj is. Na de pár nap és meggyógyul. Itt a tengerparti autóton kocsikázva, pedig észrevettünk egy nagyon szép látnivalót. Ott van. Nem tudjuk mi ez, de fölmegyünk és megnézzük, kiderítjük. És közben megtaláltam az infót, ez itt a Yakchunza templom, buddhista templom, mely állítólag Ázsia legnagyobb buddhista temploma. És itt a templom lépcsőjét pedig a kőnagyapák őrzik, hiszen Jejun vagyunk. Amúgy régen ez a környék egy nagyobb híres ásványvízelőhely volt, és egy nagyon pici kis templom volt itt a japán ellenes mozgalom idején. Majd 1980-as években egy szerzetes megszerezte az egész telket, és fölépítették ezt a hatalmas templomot mindössze 8,5 év alatt. Szóval ez egy nagyon új templom. Egy gyönyörű a kertje, illetve az épület is lenyűgöző. Körülötte végig mandarinfák. Wow!
És ugye múltkor bejártuk Japánt, illetve itt korábban is voltunk már. Rengeteg templomot láttunk és megnéztünk. Azt hiszem, azt nem lehet mondani, hogy Japánban nincs gyönyörű szép templom. De azt kell, hogy mondjam, hogy ez a templom, ez benne van a top 3-ba. Valami eszméletlen gyönyörű. Már hozzá kell tenni, hogy ez egy nagyon modern épület, ugye a 80-as években épült, nem több 100 éves. És ráadásul csak így véletlen találtunk rá, az autóból vettük észre útról. Úgyhogy örülök, hogy így ráakadtunk. És ha Sogupho városban jártok Jejun, akkor ezt is nézzétek meg, mert mindössze 6-7 kilométerre van a város határtól, vagy talán még a városban van. Ez pedig itt a Jejui Tangerine. Egy citrusféle, igazából egy mandarinfajta, amely akkora, mint egy kisebb kézilabda. Hatalmas. Fáról nem akartam leszedni, de itt a földön találtam. Ezt nézzétek. Ez a tangerin. És a második világháborúban rengeteg koreai férfit besoroztak a japán hadseregbe, császári hadseregbe, illetve rengeteget kényszermunka táborba zártak, és nyilván sokan meg is haltak, és az ő emlékükre épült ez az emlékmű itt a templom mellett. Jeju szubtrópikus éghajlata remek klímát teremt a mandarin termesztéshez, illetve a zöld tea termesztéséhez. Most eljöttünk az Osulok Tea Múzeumba, és megnézzük a teakészítés fortéjait. Többféle teafajtát is gyártanak itt. Van sima zöld tea, mogyorós zöld tea, természetesen van mandarinos, tangerines tea is. Ezzel a géppel pedig becsomagolják a teát a filterekbe. És a teából természetesen gyártanak egyéb termékeket is, kozmetikai szereket, zöld teásat, süteményeket, mindenféle ízesítéssel. És ezt nézzétek, milyen gyönyörű színei vannak a két jeges kávénak, illetve kértünk egy macsás zöld teás palacsintatortát. És pedig megkóstoljuk. Nagyon finom. Ha itt jártok, ezt a zöldtás palacsintatortát ne hagyjátok ki. Mondjuk a fagy is finom. Azt se hagyjátok ki. És a múzeum épülete mögött pedig a teaföldek terülnek el, és valami eszméletlen jó illata van egyébként a zöld teának, és így néz ki maga az ültetvény. A többségünk még csak filterbe látott teát, de élőben így néz ki a teanövény. Ezeken a kis mini bokrokon terem. Jejui utazásunkat pedig Jeju Cityben zárjuk.
megérkeztünk körülbelül 2 órája ide a városba, ami egyébként nem is olyan kisváros, konkrétan a szöuli dugókra emlékeztetett a helyzet. 5 kilométeres szakasz nagyjából 1 óra alatt tettünk meg. Úgyhogy a sziget nagy részén egész jó volt közlekedni autóval, de azért a nagyvárosi közlekedés tényleg fel kell frissítenem a keresztismereteket. És mivel is zárhatnánk az utazásunkat, mint egy piacozással, mert itt is van ám, bizony, itt van a Dongmun piac, a sziget egyik legnagyobb tradicionális ételpiaca, úgyhogy ki is jöttünk most ide a piacra és körbenézünk. Ja, még valami. Amennyire Szöul nemzetközi, és ugye sok turista van külföldi, mindenki van írva angolul, itt Jejun nem nagyon. Konkrétan most busszal jöttünk a piacra, és minden koreaiul van kiírva, úgyhogy nagyon hasznos program a Naver. Itt is elmaradhatatlan a mandarillé. Szinte minden standnál kapható. És egyébként nagyon finom. 3 napja ezt isszuk, és tényleg. Júj, azok a húsik. Ezt nézzétek, csoda tintahal. Thank you! Na szóval ez a jejui fekete sertésből készült kolbásszal töltött tintahal, most pedig megkóstoljuk. Nagyon finom. Kolbi kimara. Egyébként a kolbász nem is kolbász, inkább ilyen hurka. Itt pedig ilyen lángos tésztaszerű cuccba rakják a sült húsit. Az is jól néz ki. Kis kandírozott mandarin. Nézzétek, milyen pöpec kis légyzavaró. Ötletes. És ha még nem lenne undorotok a mandarintól, akkor egy újabb mandarinos stand. Sőt, nem is egy stand, itt az egész sor mandarinos. Biztos nem maradjatok mandarin nélkül. Nem tudom, hányszor mondtam ki ebbe a videóban azt a szót, hogy mandarin, de biztos, hogy nagyon sokszor. És a másik oldalon is mandarin. És egy rövid összefoglaló Jejuról. A sziget tényleg lélegzetelállítóan szép, gyönyörű természeti csodák, strandok,
rengeteg program, kulturális élmény, és persze mindenféle kaja. Szóval nagyon jó úti célpont, és ha Dél-Koreába jártok, akkor próbáljátok meg eljönni ide erre a szigetre is, mert tényleg egy kis mesevilág, és szerintem megéri. És ez a Jeju-s videó ennyi volt. Elbúcsúzunk tőletek, és legközelebb találkozunk Busanban, vagy ahogy a koreaiak mondják, Pusanban. Sziasztok! Ja, és a szokásos duma. Ha tetszett a videó, akkor légy iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok, és kapcsoljátok be a követést. Sziasztok!